Sziasztok! Most legutóbb ezt a nagyon jó kis levélmintát találtam meg magamnak, és úgy gondoltam, hogy a szokásos hátsó szálas kötésemmel ezt megmutatom nektek is, hát ha valaki kedvet kapnék hozzá. Én most egy hurokkal kezdtem, de hogyha nem akarnám visszabontani megmutatás után, akkor természetesen egy csomót csinálnék, első szem gyanánt. És ez a minta, mint látszik, egy csomó olyan fekete négyzetet tartalmaz, ami azt jelenti, hogy ott nincsen szem. Tehát az első ráhajtásnál például hozzá kell számolni azt, hogy az két szemből indul ki, tehát ehelyett kettőt számolok indításnak, ahol fekete négyzet van, ott értelemszerűen nem számolok szemet. Tehát így tulajdonképpen egy ilyen ismétlés plusz a két szélső egy-egy szemre összesen, hogyha 4 levéllel akarok kezdeni, akkor 26 szemmel kell kezdenem. Tehát ez lesz az egyik levél, ez lesz a másik levél. A színe innen indul, a visszája innen indul, és hát tulajdonképpen ugye a színét mutattam az előbb, az így néz ki. A visszája, a fordított oldala pedig ilyen. Szóval kezdek egy szélszem plusz 6, plusz 2, plusz 3, plusz 2, plusz még egyszer 6, 2, 3, és a szélén egy szemmel, azaz 26 szemmel, azaz 2 ismétlés lesz most. Én először mindig úgy szoktam, hogy a tűre felveszem ezt az első 26 szemet, és utána egy-két sort végigcsinálok simával. Nálam ez szokott lenni a standard széle, tehát az indítósor, úgyhogy neki is kezdek ennek a 26-nak. Tehát ez az első szem. 2, 3, 4, 25, 26, nézzük meg még egyszer, tehát 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 szem. Itt fordulok, csinálok egy sima sort, és az utolsó szemet is ugyanúgy lekötöm, mint ahogy az első szemet is. Én szélszemnek is mindig lekötött szemet csinálok. És itt akár csinálhatnék még egy szem, még egy sor fordítottat, vagy még egy szem simát. Én most elkezdem a mintát ehelyett. Tehát ez most itt ugye egy fordított sornak látszó széle lesz a sának, vagy akárminek, aminek éppen szánjuk. És akkor inkább ehelyett most mutatnám is a mintát. Tehát a minta, hogyha innen kezdjük, akkor ugye a szélén nem 2 szem van, hanem 1 szem van. Tehát ez itt a minták közti elválasztó 2 szem. Tehát a széle az ugyanúgy 1 szem lesz, mint ahogy MS szélén is 1 szem van. Tehát 1 szem, és utána 3 sima fog jönni.
Tehát a szélszemek, mint látjuk, fordítottak. Az elején egy szem, illetve a végén egy szem van, tehát ez itt ugye az elválasztó sáv. Tehát a szélén egy darab fordítottal indítunk. Tehát fordítottnál elől van a fonal, és átkanalazzuk hátrafelé, és aztán 3 sima jön. 1, 2, 3 sima, tehát szélszem 3 sima, aztán jön az egy első elválasztó sávunk, ami azt jelenti, hogy 2 fordított. Előre vesszük a szálat. 1 fordított, 2 fordított, szélszem 3 sima, 2 fordított, aztán 1, 2, 3, 4 sima, 1, 2, 3, 4 sima, és aztán jön az első jobbra döntött 2 összekötve, ami a színén úgy néz ki, hogy elől 2 szemet összekötünk. Ami azt jelenti, hogy nem innen hátulról szúrunk bele ebbe a 2 szembe, hanem innen előről, ahogy mások egyébként szokták csinálni a sima szemet, úgy vesszük föl rá a fonalat. Így. Tehát előről szúrtunk bele. Így. És aztán, amint látszik, megint 2 fekete négyzet jön. Végre értünk az első ismétlésnek, tehát a 2 elválasztó szem jön, ami a 2 fordított. Tehát 1 fordított, 2 fordított, 3 sima, 1, 2, 3 sima, 2 elválasztó fordított, 1, 2, 4 sima, 1, 2, 3, 4 sima, aztán jön megint a 2 szem összekötve, jobbra döntve, színoldalon, ami azt jelenti, kicsit meglazítom, hogy innen szúrok bele ebbe a 2 szembe, ráhurkolom a fonalat, és így veszem le ezt a 2 szemet együtt, és a szélszem az egy fordított. Tehát most értünk ide a végére, ahol az egy szem fordított van. Aztán jöhet a fonák oldal, amit ugye innen indítunk, második sor, 3 fekete négyzet, amivel nem kell foglalkoznunk, és aztán jön a fordított oldalon ugyanez a jobbra döntött szem, ami itt úgy fog kinézni, mutatom inkább, tehát egy szélszem. A szélszem, ami ugye a fordított oldalon sima, ez tehát először is a szélszem. Szóval a fordított oldalon úgy néz ki ez a 2 szem összekötve jobbra döntve, hogy fordított oldal, tehát elől van a fonal, egy szemet átcsúsztatok, egy szemet fordítottan lekötök, ami azt jelenti ugye, hogy innen szúrom bele,
fordítottan lekötöm azt a szemet, és aztán ezt, amit csak átemeltünk, áthúzom ezen a lekötött fordított szemen, és aztán 3 fordított jön. Tehát itt ez, ami a sima oldalon 3 sima lenne, itt ez 3 fordított. Tehát 1, 2, 3 fordított, és aztán elválasztó sáv, itt fordított volt, tehát a visszajön az 2 sima, 1 sima, 2 sima, aztán 2 fekete négyzetet ugye figyelmen kívül hagyjuk, 1 fordított, 1 ráhajtás, 1 fordított, 1 ráhajtás, 1 fordított, tehát fordított, ráhajtás, fordított, ráhajtás, fordított. Aztán az elválasztó sáv jön, tehát 2 sima, mert ugye a visszáján vagyunk. 2 sima, 1, 2, és indul a második ismétlés, tehát a 2 szem összekötve jobbra döntve, fordított oldalon, ami azt jelenti, hogy egyet átemelünk, egyet fordítottan lekötünk, és aztán, amit átemeltünk, azt áthúzzuk ezen a lekötött szemen. És még 3 fordított. 1, 2, 3 fordított. Aztán jön az elválasztó 2 sima. 1, 2, fordított, ráhajt, fordított, ráhajt, fordított, fordított, ráhajt, fordított, ráhajt, fordított, és elértünk a széléhez, tehát szélszem jön, ami a fordított oldalon egy sima. 2 sorral meg vagyunk. Itt még olyan sok minden nem látszik, úgyhogy haladjunk is tovább. Tehát harmadik sor jön, ami a színe oldal, a széle az ugye megint csak, hogyha sima oldalon haladunk, akkor egy fordított, tehát szélszem fordított. Aztán 1, 2, 3, 4, 5 sima. 1, 2, 3, 4, 5 sima, tehát a ráhajtásokat ugyanúgy kötöttük le, mint a többi sima szemet. Meg volt az 5 sima, jöhet a 2 elválasztó szem, ami ezen az oldalon ugye fordított. 1 fordított, 2 fordított, aztán 2 sima, és egy jobbra dőlő 2 szem összekötve. Tehát 1 sima, 2 sima, és a jobbra dőlő 2 szem összekötve, az azt jelenti, hogy a szokásos. Innen szúrunk be a sima oldalon, ráhurkoljuk a fonalat, és így húzzuk le ezt a 2 szemet, és aztán
jöhet ugye megint az ismétlés, tehát ez az elválasztó két fordított szem, egy fordított, két fordított, aztán megint az 5 sima, 1, 2, 3, 4, 5 sima, a két elválasztó, fordított, és aztán két sima, a jobbra dőlő két szem összekötve, egy sima, két sima, a jobbra dőlő két szem, meglazítjuk kicsit, jobbra dőlő két szem, így, és jöhet az egy darab szélszem a végén, ami egy fordított, és jöhet is a negyedik sor. A negyedik sor, ami ugye innen indul, feketéket figyelmen kívül hagyjuk, és úgy indul, hogy szélszem, ugye, természetesen. A szélszem, ami egy sima a fordított soron. Tehát a negyedik sor úgy indul a széle után, hogy a két szem fordítottan jobbra dőlve össze, és még egy fordított. Tehát elő van a fonal, egyet átemelünk, egyet fordítottan lekötünk, és ezt, amit csak átemeltünk, áthurkoljuk a másikon, és még egy fordított. Aztán jöhet a középső szín elválasztó két sima, ezen itt már látszik is egyébként, hogy ugye itt vannak a simák egymás fölött, ezek mindig egymás fölé kerülnek. Tehát egy sima, két sima, negyedik sor, itt tartunk, tehát az jön most, hogy két sima, illetve két fordított, tehát a két elválasztó sima megvolt, tehát két fordított ráhajtás, fordított ráhajtás, fordított, fordított. Tehát két fordított, egy fordított, két fordított, ráhajt, fordított, ráhajt, ráhajt, fordított, ráhajt, két fordított, egy fordított, két fordított, és jön az elválasztó két szem, után majd megint ez. Tehát az elválasztó két szem az ugye a két sima, jobbra dőlő kettő együtt, és fordított, tehát egyet átemelünk, egy fordítottat lekötünk, ezt áthúzzuk, és még egy fordított, elválasztó két szem, ami sima, egy sima, két sima, és két fordított ráhajtás, egy fordított ráhajtás, tehát két fordított ráhajtás, egy fordított ráhajtás, két fordított. A ráhajtásra vigyázzunk, nehogy lejöjjön a szem. Tehát még két fordított, és jöhet a szélszem, ami sima. Tehát eddig 4 sorunk van meg. Itt már azért kezd látszódni, hogy itt vannak ezek
a dőlő szemek, és itt vannak ezek a lyukak, amik ugye a levél közepében lesznek. Tehát 5. sor jön, aminek a szélszeme szokásos, mivel a színén vagyunk, ezért fordított. 5. sor, tehát az úgy indul, hogy 1, 2, 3, 4, 5 sima, és a 2 szem összekötve. Tehát az 5 sima, 1, 2, 3, 4, 5 sima, és a 2 összekötve, mivel sima oldalon vagyunk, tehát színe oldalán vagyunk, ezért ugye innen szúrunk bele ebbe a 2 szembe, ráhurkoljuk a fonalat, így húzzuk le, aztán az elválasztó 2 fordított, 5. sorban vagyunk, tehát elválasztó 2 fordított, után egy ráhajtás, 2 összekötve és egy ráhajtás. Szóval egy ráhajtás, ezt a 2-t összekötjük, és még egy ráhajtás. Jön a 2 elválasztó fordított szem, ráhajtásra vigyázzunk, egy fordított, 2 fordított, aztán jön ugye megint innen, tehát meg volt az elválasztó 2 fordított, tehát megint haladunk, hogy 1, 2, 3, 4, 5 sima, és a dőlő szemek. 1, 2, 3, 4, 5 sima, és ez a 2 szem jobbra dőlően összekötve. Tehát innen szúrunk be, ráhurkoljuk, így húzzuk le, és aztán jön a 2 fordítottunk, egy fordított, 2 fordított. Itt látszik is egyébként, hogy tényleg ez a 2 szem lesz összekötve, előtte mögötte lesz a ráhajtás, tehát összesen ugye ennyi szem van még itt. Ez a 2 szem, ami itt ugye ez a 2 van összekötve. Tehát így lesz ugye a következőben majd a 3 sima szem. Szóval ráhajtás. 2 elől összekötve, ráhajtás, és a szélszem, ami fordított. Jöhet a 6. sor. 6. sor. Innen van indítva. Úgy indulunk, hogy szélszem, és 3 fordított. Tehát a szélszem sima. 3 fordított jön. Ugye itt fordítottként lekötöttük az előző sor elhajtásait. Tehát megvan a 3 fordított, aztán jön a 2 elválasztó szem, ugye, ami 2 sima. Hatodik sorban vagyunk, tehát innen haladunk, ugye, mert fordított oldalon haladunk, 2 szem összekötve, és aztán 4 fordított jön. Tehát a 2 szemet ugye úgy kötjük össze, hogy egyet át, egyet fordítottan lekötünk, és ezt, amit átemeltünk, azt áthúzzuk,
és a 4 fordított. 1, 2, 3, 4 fordított, megvan. Itt tartunk, tehát 4 fordított megvan, jön a 2 elválasztó szem, ami a 2 sima, aztán ismételjük, tehát a 6. sor. 3 fordított, 1, 2, 3 fordított, elválasztó 2 sima, 1, 2, 2 szem összekötve, jobbra dőlve, és 4 fordított, tehát ott tartottam, hogy 2 szem jobbra dőlően összekötve, tehát egyet átengedek, egyet fordítottan lekötök, aztán ezt áthúzom a lekötött szemen, és 4 fordított, 1, 2, 3, 4, és a szélszem egy sima. Ez volt a 6. sor. A 7. sorunk úgy kezdődik, hogy a színe jön, a szélszem az egy darab fordított lesz, széle egy darab fordított, tehát 7. sor ugye itt indul, 3 sima, és aztán 2 összekötve jobbra dőlre, tehát 1, 2, 3, és az összedől, jobbra dőlő 2 szem összekötve, aztán ugye a közbülső 2 fordított, aztán sima, ráhajt, sima, ráhajt, sima. Tehát sima, ráhajt, sima, ráhajt, sima. Aztán jön megint ugye a közbülső 2 fordított, 1 és 2, és újra jön a 3 sima és 2 összekötve, 1, 2, 3 sima és 2 összekötve, az elválasztó 2 fordított, 1, 2, és sima, ráhajt, sima, ráhajt, sima. Tehát sima, ráhajt, sima, ráhajt, sima, és a szélszem, ami a fordított. Jöhet a 8. sor. Ugye szélszem a visszáján az sima lesz. Tehát a 8. sor, szélszem megvan, 1, 2, 3, 4, 5 darab fordított. Tehát 1, 2, 3, 4, 5 darab fordított, aztán jön a 2 közbülső, azaz 2 sima, 1 sima, 2 sima, 8. sor, tehát 2 összekötve jobbra dőlve, és 2 fordított, tehát
átemel, fordítottan leköt, áthúz, és két fordított, egy fordított, két fordított, elválasztó két sima, aztán az ismétlés, tehát 5 fordított, 1, 2, 3, 4, 5 fordított, elválasztó két sima, 1, 2, 2 összekötve és két fordított, tehát átemel, fordítottan leköt, áthurkol, és még két fordított, és a szélszem sima. Megvan a 8. sor. Jöhet a 9. sor. Tehát ugye színe jön, ami azt jelenti, hogy széle után innen haladunk, tehát egy sima és egy jobbra dőlő két szem összekötve. Tehát ugye szélszem az fordított. Tehát szélszem, egy és dőlés. Tehát egy sima és egy dőlés, ami ugye a két szem innen beszúrva, és aztán jön a két fordított közülső szem, tehát sima, kettő összekötve, két fordított középső szem, és aztán egy sima, két sima, ráhajtás, egy sima, ráhajtás, két sima, tehát sima, sima, ráhajt, sima, sima, ráhajt, egy sima, ráhajt, és két sima. Vigyázzunk, hogy nehogy a ráhajtás ne csúszson a tűről. Aztán az elválasztó két szem, két fordított, és aztán az ismétlés. Egy sima, egy dupla, ugye? Tehát egy sima, egyet a duplán leszedünk, hogy jobbra dőljön. Tehát két szembe hátulról, ami nekem hátulról. Beszúrjuk a tűt így, és aztán jön az elválasztó két fordított, egy, két fordított, aztán két sima ráhajt, egy sima ráhajt, két sima, tehát egy, kettő ráhajt, egy ráhajt, egy, kettő, és fordított, a szélszem. És jön a minta utolsó, azaz 10. sora, amit ugye innen indítunk, mivel a fonák oldalon megyünk. A széle, mivel fonák oldal, ezért ugye sima lesz. Aztán kettő összekötve, jobbra dőlve, és 1, 2, 3, 4, 5 fordított. Tehát az a kettő dőlve, az úgy néz ki ugye, hogy egyet át, egyet lekötünk fordítottan, aztán az átemelt szemet áthúzzuk, és 5 darab fordított, 1, 2, 3, 4, és 5 fordított, aztán a két szem sima, a közbülső szemek, egy, két sima,
aztán ráhajtás, 2 összekötve ráhajtás, ami azt jelenti, hogy ráhajtunk, a 2 összekötve ezen az oldalon, az ugye megint csak az egyet, egy leköt, ezt átemel, és még egy ráhajtás, aztán a 2 sima szem, egy sima, 2 sima, aztán az ismétlés, tehát 2 összekötve és 5, ami azt jelenti, hogy egyet átemelünk, egyet lekötünk, az átemelt szemet áthúzzuk a lekötött szemen, és még 5, tehát 1, 2, 3, 4, 5, utána ugye a 2 átkötő szem, 2 közbülső szem, tehát 2 sima, és aztán a ráhajt, 2 összeköt ráhajt, tehát ráhajt, a 2 összeköt ezen az oldalon, ugye ezt jelenti, így, és még egy ráhajtás, és a szélszem az sima. Hoppá, tehát a szélszem az sima. És ezzel 10 sort meg is csináltunk, a 10. sor után újra az első sor indul innen, és itt már látnunk kell, ezt a levél mintát, tehát itt már látszik is szépen, itt ugye a levél, az első fél levélnek a csúcsa látszik kb. Egyben egy második levél, megint egy levélcsúcs, és megint egy levél. Attól nem kell megijedni, hogy nem egyenes a széle, mert ugyanis a mintában is látszik, hogy ez igencsak hullámos lesz, tehát ahogy a levelek jönnek, így hullámos a széle az egész mintának. És akkor ezt kell folytatni, mondom, az első sortól megint. Látszik is, hogy szépen megvannak ezek a dőlések, megvannak a mintán belül a lyukak, és már csak folytatni kell újra az első sorral.